Sziasztok! Kriszti vagyok. Ma ismét egy gyümölcslét, illetve kettőt fogunk összerakni, és kaptam kérdéseket Padmos és Aktitól, úgyhogy azokra is fogok válaszolni. Szóval ebbe most piros bogyós gyümölcsöket fogok tenni, plusz almát. Én már előre raktam bele egy kis részt, mert mi töményebben fogjuk inni, de tulajdonképpen hát még ennél is kevesebb, bár ez egy 3 literes üveg, körülbelül mondjuk egy ilyen kis tálkányi gyümölcs, ez most alma, és ez a piros bogyós gyümölcs fog belekerülni, így bele, ügyesen bele, ha lehet, akkor bele öntjük, és nem mellé. Mint láthatjuk, az üvegnek az alján körülbelül egy olyan 4 centit foglal el, de mondom, ebből nekünk tömény lesz, ami azt jelenti, hogy a 3 literből olyan körülbelül 6 liter hígítással tudunk dolgozni, úgyhogy ez így elég intenzív ízű lenne. Szóval akkor benne van a gyümölcs, meg az alma, igen. Rakunk bele, mindig szoktam belerakni egy kis extrát, úgyhogy most egy kis hibiszkuszt fogunk beletenni. Ez a hibiszkusz növényként konkrétan a kis hibiszkusz szírmocskák, és ez is ad neki egy kis ilyen szép, gyönyörű lila, ahogy így megszíneződik. Minél több energia van benne, annál csodálatosabb lesz a végeredmény rezgésben, színben és aromában. Úgyhogy gyakorlatilag, ugye említettem, hogy nekem van ilyen só, ami mentaízű, ebből egy icipici kell, hát mondhatnám, hogy egy fél mokkás kanál, de lehetne csipet is, csak most nem rakok bele csipettel. És akkor jön a cukor. A cukor és az evőkanál. Ez nem egy impozáns, viszont pontosan egy evőkanálnyi, laposan szedve, és ebből 3-at fogunk belerakni. 1, 2, 3. Így van. El is készült. 3 evőkanál cukor, gyümölcs, ha tehetünk bele akár mentalevelet, frisset, citronfüvet, tényleg fantázia kérdése. A kevesebb több, szóval azért túl sokat ne tegyünk bele, de próbálgatni kell. Úgyhogy ebbe már csak vizet fogunk rakni, itt nem fontos az, hogy ne lógjon ki, mert nagyon hamar elkészül. Minimum 18 fok szükséges ahhoz, hogy elinduljon a teljesavos erjedés, azaz a fermentálás. Egy pici, így pereméig töltjük a vizet. Itt hagyunk egy oxigén párnát, ami széndioxid párnát fog képezni, és ezért nem fog megromlani. Tehát a zöldségek, amiket hosszabban el szeretnénk tárolni, nem romlik meg. Amíg ki nem nyitjuk, addig nem romlik meg. De ez a gyümölcsre nem vonatkozik, mert hamar elkészül. Mindig elmondom, hát ha érdekes, hogy ha meleg, például ez ugye fagyott gyümölcs volt, tehát lassítja a folyamatot, ennek fel kell olvadnia, és nyilván aztán utána indul el a fermentálódási folyamat. Tehát, hogyha ehhez forralunk, eleve, hogyha valakinek nincsen jó tehát olyan vize, amit a fermentáláshoz használni lehet, tehát jó minőségű ásványvíz, vagy forrásvíz, vagy pívíz, vagy nekünk fordított ozmózisos vízünk van, de tökéletesen jó a csapvíz, amit egyszer felforraltunk és visszahűtöttük. Tehát sokféle lehetőség van, és nem muszáj rögtön nagy költségbe vernünk magunkat, tehát a csapvíz is tökéletesen jó, felforraljuk és hagyjuk visszahűlni. Nem kell teljesen hagyni, hogy visszahűljön, azzal segítjük a folyamatot. Én egy jó 30-40 fokos vízzel, jó kézmeleg vízzel szoktam, hogyha ilyen fagyott, és azt szeretném, hogy az egyik gyorsabban, 2 fogok most is ugye megcsinálni, az egyiket gyorsítom, a másikat hagyom, hogy szépen lassan készüljön el, így hát
mivel kétszer be lehet őket indítani egy jó pár napra, ezzel az egy munkával meg is vagyok a innivalónkkal. Tehát akkor ugye ezt felöntjük majd vízzel, most én ezt nem teszem meg, de ez már ugye könnyen elképzelhető. Megy rá egy tető, alá tányér, és akkor egy-két nap meleg és meleg víz függvényétől függ, hogy mennyi idő alatt készül el. Szóval a másik üveg szintén 3 literes, ő egy szintén vegyes gyümölcs, eszméletlen trópusi illata van, egyébként trópusi gyümölcskeveréknek is hívják, ide is megy bele alma. És meg is fogom mutatni, hát ebbe van ananász, mandarin, kiwi, szőlő, szerintem ez is szőlő, barack, szóval elég sokféle van benne. Mivel sokféle van benne, majd teszünk bele ilyen fahéj vagy mézes kalács keveréket. Egyrészt finomabbá teszi, másrészt pedig jobb lesz a folyamat a hasunkba. Úgyhogy ezt én itt most beleraktam. Ebbe is kerül egy kis pici só, egy csipetnyi só, éppen hogy csak egy kicsi. És ebbe viszont, ugye, ha lehet, mindig bio gyümölcsöket használjunk. Ez a fagyasztott gyümölcs nálam sem bio, de a citrusféléknek a héját, vagy aminek a héját használjuk, feltétlen legyen bio, és mossuk meg, én mindenképpen megszoktam, javaslom, hogy ti is mossátok meg jó meleg vízbe, és tényleg valami szuper jó vegyszeroldó szerelén, szódabikarbonát és egy nagyon tiszta, eszenciális citromolajat szoktam belerakni, is, vagy, szóval ezeknek a kombinációja, és hát igen érdekes dolgok szoktak leázni, hogyha nem bio paradicsomot veszek, szóval érdemes tényleg rászánni az időt. Ez narancsnak a héja, eltettem, én ezt most bele fogom tenni, mert nálunk száradt meg azt hiszem, vagy a napon, vagy a radiátoron, ezt már nem emlékszem rá, úgyhogy rakok bele almát, és még gyömbért, mert a gyömbér az mindig mindenhol jó, fantasztikus, immunerősítő, mi az ízét is nagyon szeretjük, úgyhogy hajrá gyömbér, és hajrá gyümölcsök. Most jön a cukor, ugye most már tudjuk, hogy 1 literhez kell 1 evőkanál cukor, tehát ebbe 3-at fogunk rakni, ugye? Bele is tettem, és most átgondolom. Jó, igazából kardamont fogok még beletenni, hogy ez most por alakú, most jól belenyúltam, mert általában darabos szokott lenni. Kardamont teszünk hozzá, mindennek van gyógyhatása, úgyhogy a kardamon is egy csodás kis növény, és használjuk bátran ezeket, hogyha valakit érdekel az ájurvédában, rengeteg, tehát gyakorlatilag ott mindent meg tudunk tanulni, hogyha valakit érdekel, hogy milyen zöldségnek, fűszernek, gyümölcsnek milyen plusz hozzáadott értéke van, hogy hat jól a szervezetünkre, milyen típusok vannak, különbözőek vagyunk, de ebben most nem megyek bele, hogy milyen típusok vannak, a későbbi videóban lehet, hogy fogok róla beszélni, hogyha szeretnétek. Erről mindig kérek szépen egy valamilyen üzenetet, vagy hozzátok a tudomásomra egy lájkkal, vagy iratkozzatok fel az oldalamra, és akkor mindig, akár a Facebook, akár ide a YouTube-ra, úgyhogy mindig akkor értesülni fogtok, hogyha ilyen kis életszépítő, test, lélek, szellem szépítő dolgokat hozok, mert ugye azok vagyunk, amit megeszünk, test, lélek és szellem szinten is. És ha valamilyen szép és illatos, úristen, eszméletlen finom, akkor attól csak gazdagodhatunk. És ugye azért ez nem került ám olyan nagyon sokba, szóval egy ilyen gyümölcsöt, egy ilyen fagyasztott gyümölcs zacskóból, ami szerintem
1000 forint lehet, 3 euró körül vettem, és egy pici narancshéj, aminek szintén felhasználtuk a héját. Szóval alig kerül, nem is tudom kiszámolni, de tényleg apróság, amiben belekerül, és mivel ezt kétszer be tudjuk indítani, nem is érdemes beszélni róla, hogy mennyibe kerül. Amilyen csodálatos most, közbe, és a végeredmény is. Úgyhogy ezt is természetesen felöntjük vízzel, a pereméig, lefedjük, megy alá a tányér, és pici várakozás, gyönyörködés a folyamatba, látvány, hogy jönnek föl szépen a buborékok, a folyamat közben elkezdenek a gyümölcsök táncolni, fölle mennek, úgyhogy próbáljátok ki, ha nem hisztek nekem, járjatok utána. Szóval igazából most jönnének a kérdések, és mivel nagyon-nagyon fontos és nagyon szuper kérdéseknek tartom, amit Padmasri Sakti föltett nekem, ezért én most ezekre itt is válaszolni fogok, bár a poszt alatt igyekeztem minden kérdésre válaszolni. Az első az, hogy biogyümölcsből készül-e. Igen, hát amennyire lehet, és amennyire idényszerűen tudjuk, mindenképpen használjunk biogyümölcsöket. Ezt lehet a szomszédnéni nem permetezős kertjéből, tényleg, hogyha ilyen szed magad akció van, de tudjuk azt, hogy biztos, hogy nem vegyszeres, akkor ezeket használjuk ki, úgyhogy én fogom is kérni kérlek titeket, hogyha ilyet tudtuk, hogy hol van, akinek sok van a fán és nem tudja leszedni, akkor ezeket adjuk egymásnak ezeket az információkat, ugyan valószínűleg nekem nem fog segíteni itt Münchenben, de viszont nektek otthon mindenképpen egy szuper jó dolog lenne. Én itt is keresem az ilyen kincseket, úgyhogy ahol mi lakunk, ez egy nagyon nagy terület, sok hektáros, és épületek, ilyen hol lakóépület, hol különböző épületek vannak rajta. Van a nagy területen templom is, néha lehet, hogy fogjátok hallani, hogy bimbamoznak. Szóval a lényeg, hogy fönt nem túl szép, nagyon régi fák, szerintem minimum 30-40 évesek ezek a fák, de van szilva, alma, körte, és van, ami finom, van, ami nem finom. De mindent fel tudunk a gyümölcsléhez használni, kivéve, hogyha penészes vagy romlott, akkor már nem. De hogyha éretlen, vagy picit belement a kukac, kivágjuk és használjuk. Ugyanis ami nem finom megenni, csak úgy, isteni finomlé lesz belőle. Én ugye, ezek a levek mindig savanyúak lesznek, és hát ki mivel szeretné édesíteni, mi a cukrot csak fermentáláshoz használunk, tehát mi sztíviával édesítünk, ami azért jó, mert a glikémiás indexe az 0, tehát a cukrosok is használhatják, ami azt jelenti, hogy édes íztat, de mégsem megy fel tőle, tehát nem hat úgy, mint a cukor gyakorlatilag. Szóval a beszerzésről kérdezett, úgyhogy a koncentrátumról beszéltem, hogy ugye itt ez most 4-5 centi minimum, de hogyha ti nem szeretnétek 6 liternyi lét csinálni, egyébként kipróbálhatjátok az 1 literes, amikor 1 literes üvegbe csináljuk, az előbb csináltam egy 1 literes üveggel, akkor is lehet abból is többet és kevesebbet tenni, és akkor ki lehet próbálni, hogy ki milyen intenzíven szeretné, hogyha valaki egy maga issza, de ugye hát naponta egy normál testalkatú nő vagy férfi, attól függ, hogy ki milyen magas, ki hány kiló, azért több litert kell megigyunk, és aki nem szeret, én nem szeretek sima vizet inni valamiért, egyébként ez is az Ayurvédában le van írva, hogy vannak típusok, akik nem szeretnek inni. Én megnyertem ezt a dolgot, úgyhogy én tényleg nem szeretek sima vizet inni, pici citrommal már minden oké, de naturba eddig még nem jött be. Majd lehet ez is változik. Szóval a lényeg az, hogy próbálgassátok, hogy ki milyen intenzíven szereti, mivel mi fejenként én megiszom kb. 2-3 litert egy nap, a Peti mivel 2 méter magas, egy 100 kilós férfi ember, és nem túl melegbe, megiszik egy olyan 4-5 litert, biztosan nem számoltam, de melegben még ez több is, úgyhogy mi sok
mennyiséget csinálunk, és hogy ne kelljen folyton ezt csinálni, ezért készíteni, újra készíteni, másra is kell az idő. Úgyhogy ezért így, ezt én találtam ki, hogy ilyen sokat, ha belerakok, akkor ugye több vízzel ugyanazt a hatást tudjuk elérni. Ami még eszembe jutott, hogy ez nem csak nem úgy működik, mint a víz. Azt figyeltük meg, hogy ha sima vizet iszunk, vagy teát, ahhoz képest ezek a levek kalóriát adnak. Tehát nem leszel éhes, telítettségérzés van, tehát semmiképpen nem lesz éhségérzeted, legalábbis nekünk nincsen, és ad erőt ahhoz, hogy csináljuk a napot. Tehát a vízzel összehasonlítva, nem bátor, tudom, hogy tök jó a víz, meg teljesen más a hatása, hiszen abban nincsen, más információkat tartalmaz, a szervezet számára fontos és szükséges, ezért én, ha vizet iszom pici citrommal, és akkor már megvan nagyjából ez a hatás. De visszatérve a lére, szóval próbálgassátok, és higgyétek el, hogy egyszerűen isteni. Gyerekek, felnőttek, mindenki ihatja, hogyha egy ilyen szép, elő akartam venni egy ilyen szép poharat, hogyha ilyen szép pohárba rakjátok, akkor még úgy is néz ki, mint a pezsgő, picit pezseg is, úgyhogy hajrá alkoholmentes ünneplés. Szóval a másik kérdés, a következő. Igen, kb. 5-6-7 liter is lesz belőle. Attól függ nálunk is, hogy milyen sokat sikerült belerakni a gyümölcsből. A hűtőbe úgy szoktam, hogyha el szeretném tárolni, vagy ha nagyon meleg van, hogy leszűröm, apropó leszűrés. Mivel már sok lét kiöntöttem a pultra, ezért kikísérleteztük, hogyha ilyen nagy üveggel dolgoztok, akkor, amikor, majd meg fogom mutatni, amikor elkészül, de most el szeretném mondani, hogy aki csinálja, annak könnyebbsége legyen. Szóval van egy üres üvegünk, és itt van, ez a lé el van készülve, most képzeljük el. Van egy üres üvegünk, mindegy, el tudjuk képzelni, van egy üres üvegünk, ráteszem ezt a tetejére, és egy szűrőt rá, mert még egyszer be fogjuk indítani, ugye. És akkor ezt az egyik kezembe fogom az üveget, és lefogom a száját, szépen lassan beleengedem. Majd akkor már itt megvan a leszűrt levem, félrerakom, ezt ide visszarakom, és akkor ugye újra beindítom, egy picit adok hozzá fűszert, újra 3 evőkanál cukor, aki szeretne, adhat egy icipici plusz akár hibiszkusz teát, akár egy pici friss gyümölcsöt, de nem kell sok belőle, és már mehet is újra vissza. De ez nagyon fontos, mert ugyan apróság, de rengetegszer öntöttünk mellé levet, és hát ugye ne vesszen kárba. Ezek ilyen apróságok, amik nekem már úgy automatikusan jönnek, de amikor én csináltam először, ugye rengetegszer félrelocsoltunk, tehát azt gondolom, hogy ez, aki most kezdi ezt csinálni, annak fontos lehet. Úgyhogy a hűtőben folytatódik a fermentálódási folyamat, nem fejeződik be, viszont jelentősen lelassul. Úgyhogy hát nálunk még sosem állt el egy hétig, mert mindig megisszuk, de sokáig eltartható. Például a zöldségeknél azt figyeltem meg, ugye hasonló a helyzet, ugye ők hosszan fermentálódtak, tehát sokkal több a zöldségekben a pro és a prebiotikum, ami a hasunknak halleluja. A levekben sokkal kevesebb van, de mivel sokat iszunk belőle, ezért mindig viszünk be belőle. Tehát a zöldségek, amiután kinyitottuk, hát nem is tudom, hosszú hetekig, de hónapig is eláll. De tovább nem tudom, hogy mennyivel áll el, hiszen nálunk elfogy, tehát próbálkozni kell vele. Lehet vele utazni, én 1 éve fermentálok ilyen nagy mennyiségbe, illetve egyáltalán, vagy most már több mint 1 éve, és akkor elutaztunk Görögországba. Hát ugye ott ugye nyáron mentünk, és nagyon meleg van, de mi mindenhova, igaz, szereztünk egy hungarocell ilyen dobozt, amiben viszik a hűteni való dolgokat, vettünk zacskóba jeget, és a mélyhűtőbe, ahol az apartmanban mindig volt csere, és gyakorlatilag folyamatosan így kicsit hűtöttük. De tulajdonképpen volt, amikor nem, és
jó, nem álltunk napra, meg igyekeztünk azért óvni, hogy nem melegedjen fel az autó, de gyakorlatilag mi mindig ezt ittuk. Úgyhogy eltárolható, és tényleg vihető is. És gyakorlatilag, ha a smoothie-t csináltok, mindenbe fel is használható, amiben szeretnénk egy pici hozzáadott értéket tenni. Úgyhogy ezek voltak a kérdések. Köszönöm a kérdéseket, drága Padma, és hogyha ha másnak kérdése lenne, nyugodtan tegyétek föl, mert videóformában, írott formában igyekszem a legrövidebb úton válaszolni, és öröm számomra, hogyha érdekel titeket az, ami sok év alatt valamit már 16 éve elkezdtem, gyakorlom, fejlesztem, úgyhogy adjon nektek is ez a sok év egy kis pluszt, és kívánok nektek csodás napot, süssön rátok a nap, sziasztok, Kriszti voltam.